Hello-sztok! Ma szeretnék megmutatni egy egyszerű témát, a paradicsomok metszését. Ez most elég időszerű, úgyhogy megmutatom ezt én hogyan szoktam csinálni, és azt is, hogy mi történik, ha nem csináljuk. Mielőtt belemerülnénk, nézzük meg, hogy miért is fontos, hogy megmetszük a paradicsomokat. A metszés alapvetően abban segít, hogy a paradicsomunk ne zöld tömeget, azaz levelet hozzon, hanem termést, magát a paradicsomot, mivel mi azt tesszük meg. Tehát gyakorlatilag a metszése eltávolítjuk a felesleges hajtásokat, így a növénynek több energiája marad a termés fejlődésére. Emellett ugye, ha megmetszük, akkor javul a levegő áramlása a növény körül, kisebb az esélye a gombás megbetegedéseknek. Ugye nem minden fajta paradicsomot kell metszeni, paradicsomból is két fajta van, a bokros, ami egy adott méretet elérve nem nő tovább, valamint az indeterminált növésű, ami gyakorlatilag folyamatosan nő, ha nem metszenénk meg, egy hatalmas bokrot hozna. Nos, maga a metszés művelete nagyon egyszerű, annyi fontos, amit tudni kell, hogy érdemes reggel vagy hideg időben elvégezni, ugyanis ilyenkor könnyebben letörik a hajtások, amiket le kell metszenünk, a hónajhajtásokat. Tehát ugye van egy fő szárunk, ebből hajtanak ki az oldalszárak, mint itt látható, és ezek között nőnek a hónajhajtások. Ezek ilyenkor még nagyon picik, azonban ha nem vágjuk le őket, akkor ezek is ilyen nagy, vastag ágakat hoznak, ezeknek is ugyanúgy lenne oldalhajtása, és így tovább, így bokrosodna tovább a növény. Az ilyen pici hónajhajtásokat még kézzel, ujjal csípjük le, vagy törjük le, azonban mikor már nagy, vastag, azt mindenképp metsziollóval tegyük meg, mivel ha csak eltörjük, van esély rá, hogy megsértjük a növény bőrét, így ugye helyet adva a fertőzéseknek, gombáknak.